Máté 5:48. Legyetek azért tökéletesek, miképp a ti mennyei atyátok tökéletes. Szeretnénk tudni, hogy a világítás ez hogy volt. Ha nem tudnám, ez minden napra parancs. Amikor nem vagy olyan tökéletes, mint a mennyei atya a magas, amikor te a magad szintjén nem vagy olyan tökéletes, mint a mennyei atya a magad szintjén, akkor nem vagy boldog. Akkor vétkeztél volna. Nem azt mondja Jézus, hogy legyetek mennyei atyák, hanem olyan tökéletesek, mint ő. Tehát ez a szemüveg legyen olyan tökéletes, mint ez a ceruza. Mi a tökéletesség alatt, én nem tudom mit értünk, holott nekem, én akkor vagyok tökéletes, hogyha reggel egy kicsit átgondolom, Uram, mit kell tennem, és ezt most nagyon jó szándékkal akarom tenni. És akkor végigmegy a napom, Uram, hát így nézek ki. Megcsináltam azt, amit megbeszéltem. És akkor tökéletes voltam. Ez egy állalázat, belénk dumálták, ez egy állalázat, hogy nehogy azt hitt, hogy tökéletes vagy, mert akkor te már bűnös vagy, gőgös vagy. Hát nem magamtól vagyok én tökéletes, a bennem lévő Jézustól. Amikor Pál azt mondja, hogy élek én, de már nem én, hanem Krisztus él bennem, akkor igazat mondok. És igenis nekünk erre kell törekedni, hogy reggeltől estig, hogy Jézusom, te nézz a szememmel, szeress a szívemmel, járj a lábammal, dolgozz a kezemmel. Az erőm szintjén. Most ez megint egy olyan dolog, testvérek, hogy itt minden napra egy ilyen feladat ez, mert igazában a tökéletesség az nem egy elért valami, hanem egy állapot, egy folyamat. Vállalom azt a küzdelmet, amit ma küzdelemként vállalnom kellene. Hogy vannak határai a képességemnek. Ma mentem Gyónra, nem került kis erőfeszítésbe, hogy az a sofőr úgy bömböltette végig azt a rohadt rádiót. És ez a hülye jejeje életben csak üvöltés van, és nincs harmónia. Azt szólhattam volna neki, de már előtte volt egy kis konfliktusom, mert mondtam, hogy hova megyek, és akkor ő mondta, hogy hát a kaszinónál, mondom, most hol van ott a kaszinó? Nem érti ezt? Hát mondom, nem tudom. Hát én Gyónra szeretnék menni, hát a kaszinónál ott befordulunk. Megint kell, azt sem tudom, hogy hol van ott a kaszinó, vagy van kaszinó. Aztán az előző faluban volt a kaszinó. És akkor én ott leszálltam, aztán egy másik faluig körött menem. Tehát nem olyan volt a hangulat, hogy megkérthettem volna, hogy halkítsa már egy kicsit azt a rohadt rádiót.